beleülje. Az a gázos ott a másik része. Tiszta egymerő sár, mi? Hát Iszap. körülbelül 40 cent iszap. Azt a kurva. Ez így kemény, ja. Szereted ezt? Ja. Az Ervinek ez a mindene. Szeretitek? Szóval imádja a vizet. Ja. Kis kacsa. Kis kacsa, ja. Nehogy gyere, baj. Hé, gyere! Ott gyere, amelyik Most már mindegy. be fogod szopni ott. Most már mindegy. Nagyon szép! Ötöt! Hatalmas! Még videó van meg? Igen. Tökéletes. Hát a legnagyobb. Hallod? Ez nagyon komoly volt, Ennyi. Ervi. Facebook? Ez nem normális. Ez videó? Ki a faszom az a Graham Jack? Ugye? Arának tiszta lett a vas. Várj, segítsünk? Szeretlek ám, hallod? Nem kell basszál a kamerázat. Ez nagyon jó. Leszállni se tudok bár. Hát,